Battányi János, a látók titka. Emlékezzél a múlt időre, ismerjéd a jelenvalót, s értvén az újat és az ót, vigyázz, figyelmezz a jövőre, mely mit hozand, így tudhatod, s minthogy nem változtathatod, nyugodt elmével várhatod. A múlt kötelez bennünket, növeli felelősségérzetünket. Tisztelt vendégeink, tanáraink, kedves diáktársaink! A fenti gondolat jegyében kezdődött 2011-ben nagyszabású ünnepségsorozatunk, amelyen iskolánk fennállásának 60. évfordulójára emlékeztünk. A mai napon ismét ünnepségre gyűltünk össze, amelyen tisztelettel köszöntöm Császár László urat, Tapolca város polgármesterét, Tóth Máriát, a Klebersberg Intézményfenntartó Központ Tapolcai tankerületének igazgatóját, Turi Török Tibor alkotót, Iski Zsolt urat, a Helikon Info Kft. Ügyvezetőjét, Benács Lajost, a Tapolcai Városszépítő Egyesület elnökét, valamint Dobó Zoltánt, a megyei közgyűlés képviselőjét. Battányi János, a Látók titka című költeményét hallhatták az imént Gonda Ronett 12. A-osztályos tanuló előadásában. Battányi neve örökre és elválaszthatatlanul összefonódott városunkkal és iskolánkkal. Amikor 1951-ben a gimnázium megnyitotta kapuit a tanulni vágyó fiatalok előtt, egyúttal elkötelezte magát Battányi János személyisége mellett is, aki korának modern, felvilágosult gondolkodójaként hazájának sorskérdéseit, alkotói pályájának számos buktatója mellett képes volt európai összefüggésekben elemezni. A látnoki erejű ihletet költő a számüzetésben is élete végéig kitartott a magyar nyelv és irodalom alázatos szolgálata mellett. A most felavatásra kerülő Turi Török Tibor alkotó által felajánlott dombormű is ezt az üzenetet közvetíti napjaink tanuló ifjúsága számára. Kérem, hallgassák meg Császár László polgármester úr gondolatait. Tisztelettel köszöntök mindenkit a mai kis avató ünnepségünkön. Először is szeretném megköszönni a felajánló társaságnak, a Superinfónak ezt a műalkotást, amivel tovább gazdagítja a városunk műalkotásait, és nyilván az alkotónak is, hogy ilyen szép műalkotást gondolt ki, és arra érdemesnek tartotta Tapolca városát, illetve egy intézményét, hogy ez a dombormű felavatásra kerüljön. Én erre a napra nem ennek a battányi kultusznak az elmélyítéséről szeretnék beszélni, hanem arról, hogy a városunkban ugye az intézmények hogyan működnek, milyen formában. Ugye most egy kicsit a tankerületek felé hajlik a fenntartói jog, hiszen a Klebersberg Intézmény fenntartó tankerülethez tartozik a feladatok, a működtetés egy része az intézmény struktúrájában, a másik feladat pedig a működtető, mint tulajdonos Tapolca város önkormányzata. Ezt az összhangot nem egyszerű megteremteni, de én úgy gondolom, hogy a tavalyi évben, amikor erről döntött a kormányzat, az átadás-átvétel megtörtént, az átvétel, illetve a működtetés során zavar nem volt itt a városban, a gimnázium területén sem, meg a egyéb intézmények területén is. Azért gondoltam én, hogy a mai napra Varga Gábor informatikus úr, illetve Szalai Gyöngyi, a gimnázium egyik pedagógusa, egyik képviselőtársunk mondta, hogy van még itt a működtetés területén mit javítani, és ezért hoztam én 4 darab táblagépet, ami a digitális naplót szolgálja, hiszen itt a kor szellemében a digitalizáció felé megy minden, ezért szeretném én átadni most az intézmény vezetésének, hogy itt a pedagógusok napra készen tudják vezetni a diákokról a napi
penzumot, ki hogyan jelent meg az órán, ki hogyan felelt, és milyen érdemjeggyel tud hazamenni, és otthon esetleg már ezt a szülők is azonnal láthassák, a hozzáférésük lesz majd az elkövetkezendő időben. Én bízom benne, hogy az a városi kapcsolat, ami a gimnázium és az egyéb intézmények felé is fenn volt, az tovább javul, hiszen mi felkészülve az új uniós projektekre már elkészítettük, illetve folyamatban van a gimnázium felújításának a terve, hiszen nagyon sok épületet már az elmúlt időszakban megújított a város, a gimnázium még várat magára, ezt most elkészítettük. Reményeink szerint ugye az új uniós ciklusban lesz rá lehetőség, hogy itt ezt a több mint 40 éves épület együttest is meg tudjuk újítani, külső homlokzatában, hőszigetelésében, és akkor mint működtetőnek nekünk is gazdaságosabban tudjuk üzemeltetni ezt az épületet, és természetesen az itt dolgozók és az ide tanulni járó gyermekek is sokkal jobban fogják érezni magukat, és ne talántán még többen kapnak kedvet ahhoz, hogy ide ebbe az épületbe jöjjenek. És akkor én most szeretném átadni igazgatóasszonynak. Megmutatom egyébként, ez egy ilyen kis ketyere, remélem, hogy mindenki használ fogja venni, és nem fog utána terelést. És akkor nyilván ez a dombormű pedig hirdesse továbbra is azt, hogy ez az iskola a bacsányi kultusz egyik továbbvivője, illetve hát ugye városunkban sok intézmény viseli Bacsányi nevét, legyetek büszkék rá ti is, és akármerre is kerültök a világba, Magyarországon is, akkor büszkén valljátok magatokat Bacsányisnak. Még egyszer szívből gratulálok. Kérem, hallgassák meg Tóth Máriát, a Tapolcai Tankerület igazgatóját. Tisztelt megjelentek, művész úr, polgármester úr, igazgatóasszony, kedves pedagógusok, diákok! Sok szeretettel és tisztelettel köszöntelek benneteket, köszöntöm Önöket a Klebensberg Intézmény Fenntartó Központ Tapolcai Tankerületi nevében. Egy iskola életében jelentős szerepet játszanak olyan események, amelyek végigkísérik az intézményt egész megléte során. Ilyen esemény lehet az iskola új épületbe költözése, a névadó felvétele, és mint a mai nap is, a névadót ábrázoló mű leleplezése. A Tapolcai Bacsányi János Gimnázium és Kollégium méltó a költő szellemiségének, a tanulásban vetett hitének, elkötelezettségének, eszméje mentén valósítja meg küldetését, a jövő nemzedékének formálását, felkészülését. Az iskola minden évben több napos programsorozattal emlékezik meg névadó költőjének munkásságáról. A jövőben az intézmény udvarán felállított dombormű és a megemlékezés a tiszteletadás részévé válik. Köszönjük a székműves művész úrnak a felajánlást, a szponzornak szintén a felajánlást. Az iskola eddigi munkássága azt bizonyítja, hogy méltó egy ilyen művészi alkotás őrzésére. További szép napot kívánok mindenkinek! Varga Tiborné igazgatóasszony kíván szólni az egybegyűltekhez. Hálás feladat megszólalni jelen körülmények között, hiszen az adomány újabb adományt szült. Köszönettel fogadtuk Tumbik Török Tibor felajánlásában alkotását, a Szuperinfo közvetítésével, és külön szeretném köszönetemet kifejezni Tapolca város polgármesterének, rajta keresztül Tapolca város önkormányzatának az eddig nyújtott támogatásért. Természetesen nem feledkezhetünk meg fenntartónkról, a Klebensberg Intézményfenntartó Központ Tapolcai Tankerületéről sem, amely nap mint nap segíti munkánkat, és próbálja a feltételeinket javítani ahhoz, hogy kifejezetten színvonalas, jó munkát végezhessünk intézményünkben.
Persze ehhez mi önmagunkban kevesek vagyunk. Ti is kelletek hozzá, diákok, hiszen Bacsányi nevét viselő intézmény diákjaként feladatotok és kötelezettségetek van. Kötelezettségetek, hogy hírnevünket erősítsétek, hozzánk méltók, és Tapolca városához méltó felnőttek legyetek. Most tehát vegyétek birtokba, és emlékezzetek minden nap, mikor elhaladtok Bacsányi domborműve előtt, névadónkra és az ő küldetésére, ami a tiéteket is meghatározza. Iskolánk diák önkormányzata nevében Göbölös Balázs és Szabó Csilla helyez el koszorút. Befejezésül kérem hallgassák meg ismét Gondaronett szavalatát. Bacsányi János, bíztatás. A hazáért élni, szenvedni, s jót tenni, ügye mellett önként, s bátran bajra menni, kárt, veszélyt, rabságot érte fel sem venni, s minden áldozatra, mindenha kész lenni. Barátom, oly dolgok, melyek az embernek dicsőség mezején oszlopot emelnek, s melyekért, bár míg ez, sokan nem kedvelnek, a jók sírodban is áldanak, tisztelnek.